Sütz Éva vagyok, 2012-ben végeztem az egyetemen, és most a bébi tengeri malacoknak a neveléséről fogok pár szót ejteni. Hát alapvetően az első nagyon fontos dolog, hogy meg kell bizonyosodnunk arról, hogy a kis tengeri malac tényleg elárvult-e, tehát az anyukája tényleg nem tudja szoptatni, nem akarja szoptatni, nincs teje, vagy pedig, hát hogyha elpusztult, az viszonylag egyértelmű. És a megállapítása annak, hogy a kis tengeri malac tényleg nem eszik, az az, hogyha ő fogy. Tehát ez a legegyszerűbb, tehát hogyha aggódunk emiatt, akkor érdemes őket mérleggel lemérni. Hogyha erről megbizonyosodtunk, akkor egy viszonylag nehéz dolog kezdődik, mert el kell kezdeni őket etetni. Az etetés az sosem bébi tápszerrel történik, nem kecsketejjel, és végképp nem az embereknek való tehéntejjel, amit ugye mi iszunk, hanem macska tejpótlót kéne erre a célra használni. Ezek közül nagyon sokféle van, érdemes a márkásabb macska tejpótlókat választani, mert azok a jobb minőségűek. Külföldön léteznek tengeri malac tejpótlók, de ezekhez Magyarországon nem lehet hozzájutni. Úgyhogy marad nekünk a macska tejpótló, amit azért használunk, mert az a legközelebbi az összetevőiben a tengeri malac tejhez. Az első 5 napban lesz a legnehezebb dolgunk, és valószínűleg ennyi idő alatt fog eldőlni az, hogy a tengeri malacunk, akit elkezdtünk nevelni, az életben marad-e, vagy sem. Az életben maradás az nagyon-nagyon nehézkes egy újszülött állatnál, és tényleg van, amikor mindent megteszünk, és mégsem sikerül, ezt el kell fogadni. Az első 5 napban olyan 2-3 óránként kell etetni ezeket a tengeri malacokat. Minden nap legalább 2-szer kell grammos mérleggel mérni, hogy lássuk, hogy sikeresek vagyunk-e, és az etetést azt célszerű fecskendőből csinálni. Főleg azoknak, akik nem gyakorlottak, azok ne használják az ilyen kittekbe kapható cumis üvegeket, mert nem fog menni, kifolyik oldalt, és nem fog működni, úgy fogjuk jól látni, és nem összekenjük az egész tengeri malacot, hanem jól látjuk, hogy mennyit evett meg. Technikailag annyit ehet ő egy ültő helyébe, amennyit szívesen megeszik. Szépen adagolva nyomkodjuk a szájába a tejpótlót, amit egyébként úgy kell elkészíteni, ahogy a dobozára rá van írva. Emellett a tengeri malacok, azok ugye teljesen, ezt nem mondtam, de ugye ők úgy születnek, hogy a születés után gyakorlatilag fél órával már lábon állnak, és akár el tudnának szaladni, nyitva van a szemük, szőrösek. Ez ugye azért fontos, mert vannak olyan állatok, akik sokkal elesettebben születnek. Tengeri malacok, hogyha többen vannak, akkor összebújnak és melegítik egymást, viszont hogyha egyedül van egy pici, akkor mindenképpen kell valamilyen melegítő alkalmazása, hogy ne hűljön ki az újszülött kis állatkánk, akire ugye már nem vigyáz az anyukája. Tulajdonképpen, hogyha ilyen melegítő alkalmazásban gondolkodunk, akkor hosszú távon egy melegítőpárna sokkal jobban működik, mint egy melegvizes palack, de használhatunk melegvizes palackot, hogyha nincs melegítőpárnánk. Nagyon-nagyon fontos az, hogy legyen a lehetősége az állatnak lemászni, vagy elmászni ettől a palacktól, nehogy túlhevüljön, megfőzzük, mert az sose jó egy tengeri malacnál. Az etetések az első 5 nap után lehetnek sokkal, hogy is mondjam, lehet tágítani a 2 etetés közti időintervallumot, és akkor már lehet 4 óránként etetni. Körülbelül egy tengeri malac egy olyan 3-4 hetes korban kezd leállni a tejpótlóról. Vannak olyan helyzetek, amikor még 5 hetesen is kunyizzák a tejpótlót, ebben az esetben hígítani kell, és sokkal kevesebb, tehát hogy felére, negyedére hígítani a tejpótlót, és akkor így gyakorlatilag szoktatjuk őket a tejpótlóról. De vannak olyan malackák, ez mindig egyedi, hogy ők már ott ugye elkezdenek rákcsálni. Nagyon fontos, hogy ilyen nagyon puha széna mindig legyen bent, mert már az első 5-6 naptól kezdve ők elkezdenek rákcsálni szénát is gyakorlatilag a kajájuk, a tejpótló mellé.
Hát még így egy kis dolog van, a pisikaki ügy, ami fontos, hogy ők ilyen stimulusra tudnak jól üríteni vizeletet és bélsarat, ezért célszerű minden etetés után megpiszkálni a végbélnyílás környékét. Én azt tartom jónak, hogyha van egy száraz ilyen papírtörlőnk, de vannak, akik ezeket a baby törlőkendőket használják, tök mindegy, ami szimpatikus, azt lehet használni, és azzal stimulálni a pisilést, kakilást, és akkor ezeket a pisit, kakit kiürítik magukból, hogyha ők úgy ítélik, hogy már ott tartanak az emésztésben.